Hát, sziasztok! Elkezdtem egy videót egyébként. Géosz készül, csak kilépett. Miért is ne? Ráma, és itt lesz lepirítva a hagyma. Egy jó adag ráma kell. Húsít már befűszerezve fokhagyma a tetején. És jövök majd vissza. Remélem tetszeni fog nektek is. Majd légy szíves, iratkozzatok fel. Hát, piros paprikát teszek bele, egy kézzel csinálom a videót, úgyhogy nem akarok bénázni, megy bele majd a husi, és reméljük, hogy nem tűnik el a videó se. Ja, belekerült a husi, most már annyi a dolga, hogy piruljon, én meg kevergetem, törzsanyagot csinálunk ugyebár, és a folyamattal még jövök. Nos, igazából én ezt akartam elérni, hogy kifehéredjem, és egy fingyurit pirítom még. Arra figyeljetek, hogy ne szerítsátok ki. Olyan jó szaftos, jó hagymás alappal. És a fűszerezésre is figyelni kell, ne legyen túl sok. Én néha napján egy kicsit túlzásba viszem. Majd jövök vissza. Nos, fő a hami. Most már csak annyi lesz, hogy miután ugye kész, felöntjük tejszínnel, kerül bele kapor. A levesbe nem soká megy a zöldség, le van habozva, kettőt akkor már csapásra. Úgyhogy majd a vége fel, amikor már alakul és jutottam is valamire, majd mutatom. Na hát visszajöttem a levesbe, egyébként ő fog meg belekerülni, nincsen egyébként semmi más, ami még menni fog bele. A paprikát imádom, csomáját szoktam beletenni, de majd mutatom. Hát látjátok, répa, petrezselyem, hagyma. Kelkáposztát is szoktam ritkán, most nem volt, meg ugye a petrezselyem zöld. Nos, hát így néz ki a leves, neki még kell idő, bogyog lassan, és bogyog a gyroszunk is. Nem soká visszatérek. Ja, egyébként kész van. Főzőtejszínt tettem bele, ugye kikevertem egy kis szafttal, ne csapódjon ki. Ezt ugye tudjátok, meg egy kis kapor került bele. Ennyi, majoronna nem, semmi paradicsom sűrítmény nem volt, ugyebár ismertek, jó szokásom, ebből most kimaradt. Úgyhogy most már csak annyi a dolgom, hogy tálalok. Sziasztok, ismét elkészült girosz, illetve a húsleves. Köszönöm, hogy megnéztétek, és sziasztok, jó étvágyat hozzá!